A kis szlutmogat azért gyűjtötte a jobb oldali csaj, gyerekek. De a kis Pani is felnevet azért, tesó. Na ebből látszik, hogy amikor ilyen szlutmogos Badelfet látsz, akkor baloldali csávót képzelj el IRL, tesó. Na, srácok, reakció, bro! Már nagyon kíváncsiak erre, gyerekek, hogy mit mond a kis bébike. Oké. The War Within is now live, and while we can't wait for everyone to experience the upcoming endgame content, the train isn't stopping. Arriving on the PTR soon, the team will be testing a new anniversary event for World of Warcraft. Today we're here with Holly, Brett, and Leah to share more on what the live team has been cooking up. So Holly. Yes? Let's talk anniversary. Yeah, I mean, 20th anniversary. De ez mit keres itt? Mit keres itt? És egyből, amikor ez a csaj megjelenik, mindig előadják, hogy ő a klasszik világmestere, érted? Megjelenik, és egyből beválják a klasszik cinematikot, érted? Hogy ő a vanillának a izé, mint ha ő itt valami geci nagy vanillás lenne azért, mert izé 50 évesen ott ült a show. For World of Warcraft, 30th for Warcraft, and 10th for Hearthstone. What an amazing journey, and to be leading into it this year, you know, our commitment to make the game feel alive. Milyen a középső csaj, srácok, elkapnátok? Nézzük. Live every single day that you log in. All the work we're doing to kick off the World Soul Saga. So excited that War Within is launched and everyone's in it now and part of this world story. And we're going to see where it's going. We're not stopping. So anniversary is coming up and we've got some good friends here to talk about what's coming. With such a big milestone for the game, how did you approach this year's anniversary? It's a great question. Last fall, even, I started to look into what kind of event we wanted to do. We've had various events in the past. For the 15th, we did that really epic raid. So I did some ideas, and it really became a patch. We sat down, we did a huge brainstorm with the live team. Huge brainstorm, és ott van a Gadgetzán, gyerekek. Let's go. Let's huge brainstorm it, bro, és ott van a Gadgetzán, hely. Fordul és mindenki van. And then we started to pick the top ones and see what we could do to cover all of our different player segments. So it was really a fun experience to like flesh out all these cool ideas. What was at the top of that list? By far the top one, everybody remembers Blackrock Depths really fondly. Yeah. Blackrock Deeps, srácok, nagyon fun volt állítólag, azt mondja nekünk a csávó. Mit akar ez jelenteni? Lehet, hogy ez jön a Blackrock Depth? And so we are... Fondly is a word. So yeah, everybody really wanted to do something with Blackrock Depths. And so as we looked at all... Jó, gyerekek, ez csak nem egy felújított karaktermodell a Deep Rockba. Ez csak nem egy felújított karaktermodellekkel rendelkező dungeon lesz. These features, we really want to make them new and innovative, but also harken back. So we are going to be bringing... Anyád, mi az a tűz ott, te hülye? Blackrock Depth. Állj ki a tűzből, ez komolyan volt véve a klasszikba, srácok. Vanillában komolyan volt véve az, hogy állj ki a tűzből. Ez volt a taktika, gyerekek, jó? Bringing Blackrock Depths as a 10 to 15 player raid. We're really excited. We have 8 main bosses. Blackrock raid 10-15 fős raid, srácok. Wow, dude. Új raid. 5 mini bosses and basically we have LFR, normal and heroic difficulties. Azt a kurva, lesz LFR, normális HC difficulty ebből a raidből. Ugye ez a szülinapi event, ugye? Elméletileg ez lesz benne. I remember Blackrock Depths. I was there with my hunter, just farming that gladiator's chainmail over and over and over again. It was always random too, so you didn't have a chance always. It took forever, so I'm excited. A kis szlutmogat azért gyűjtötte a jobb oldali csaj, gyerekek. A kis szlutmogat, de a kis Pani is felnevet azért, tesó. Na ebből látszik, hogy amikor ilyen szlutmogos Badelfet látsz, akkor ilyen baloldali csávót képzelj el IRL, tesó. Excited to go back in there and hopefully get my revenge. I remember going there and dying. So, you know, if anyone wants to carry me in a heroic, just ring me up. What other features are there going to be? Jaj, hagyjad már magadat, tesó, mit mondott? Ring me up. What other play get my revenge? I remember going there and dying. So, you know, if anyone wants to carry me in a heroic, just ring me up. What other Ez a beszéd, heroic boostot akar a csaj. features are there going to be in the anniversary event?
Yeah, so we really wanted to do an outdoor experience to sort of revisit the Gates of Ancrage opening. And who better to take us on this adventure than Chromie? Oh no. We love Chromie. So Chromie has this codex that she uses to Chromie, safely display the past. And well, you can expect there's going to be some crazy time things happening with that. So we're going to have enemies popping up that should not be there within Silithus, like the Scourge, the Legion, Karaji, and we're going to see some familiar names like Tichondrius, Assyrian, and Kel'Thuzad. Anyád, a kis papagájfejű. Azt adom, azt a papagájfejűt, amúgy az komoly volt, azt hiszem, az ilyen fekete karikát rakott le, azt hiszem. Fekete karika annó, tudod mi lehetett, tesó? Rendesen megijedtél tőle, amúgy Vanillán, fixen mondom. Főleg ott volt a Kotun szeme. A C-tun szem, tesó, de bementél, szerintem ott lehet, hogy ízét izzadtál vágott, ízé. Úgy be voltál szarva. Nagyon kemény lehetett régen a Vanilla. Epic fixing of the past. Again. Oh. Again. Yeah. As we would say, timey-wimey. Speaking of the past, is there anything else that we'll be revisiting? So we've heard the community loud and clear. We know that time walking is very popular. So the Timewalking nagyon populáris. Mit akar mondani ez nekünk most vajon? team has put together some incredible time walking dungeons. Ó, jön valami Timewalking Dungeon. Látom, hogy azért többet az igen, mint a nem. And some of you may be thinking BFA, but that's not quite yet. BFA? We're actually going back in time to fill in one of the areas that we have not hit. Dead Mines Timewalking? And that is the original dungeon. So we're going to be bringing The original dungeon, azt mondja a Pali. Dead Mines, Zul'Farrak. Júj, az Ulfarak. Júj, ez is mekkora dungeon amúgy. Amúgy én ezek a dungeonok amúgy tényleg geciók voltak amúgy, mert én amikor ugye régen ugye leveringeltem, akkor ezeken mindig ugye túlmentem az összes karival ugye, hogy csak dungeonbe fejlődtem, és akkor jöttem ide, oda. És tényleg ezek tök kár, hogy már csak ilyen BFA-sokra tudsz joinolni, meg ilyenekre. Ez amúgy tök gáz. A geciók voltak ezek a kis klasszikus dungeonok. Dire Maul and Stratholme. So there'll be two Hát a Stratholme az nem hiányzik, meg ezt sem mondjuk. Dire Maul wings and the two Stratholme wings. They'll be introduced with the 20th, but they'll continue into the regular rotation after. Mit mond? Ez a két Strat Wings, amelyeket 20-kal mutatnak. 20th, but they'll continue into the regular rotation afterwards. A couple other things that we're going to change with time walking. We're going to allow players from 10 and up to do it, so a lot of those people that like to level will have more opportunity there. And then we're also realizing that a lot of people already have all of the items from the various vendors, so we are going to do a vendor refresh, and so you might see some new mounts and pets and transmog show up on each of the vendors as we go through the different time walkings going forward. So I can go to Dire Maul. De várjál már, ez most akkor Timewalking újítás, nem? Hogy kapunk új izéket? Új Timewalkingos mountokat? Tehát ez most nem az eventről szól elméletileg, szerintem. Kapunk új mountokat. Jó. És akkor valószínűleg a Timewalking klasszikot kapjuk meg, nem? Gondolom. Timewalking klasszik, és akkor Dead Mice, meg ezek. Amúgy én ezt elmondom, hogy azt én adom amúgy. Azt adom. Ez Tauri Superből, welcome. Get loot and more loot and more loot. Yeah, we're really excited. More loot and more loot. Mire föl? Hadd nézzem meg. On each of the vendors as we go through the different time walkings going forward. So I can go to Dire Maul, get loot and more loot and more loot. Yeah, we're really excited for everybody to get a chance to go after the things they like. You know, if they enjoy doing the dungeon run or if they're looking for more of those old transmogs that haven't been available. Yeah. Is there still a chance for Baron Rivendare's charger to drop? We may have a chance. Rivendare droppolhat a Timewalkingból? Hát miért ne? Azt mondja, lehet, hogy van esélyünk Time arra. walking for that mount, actually, yes. Aha, szóval esik onnan. Hát jó, hogy esik onnan, tesó. Ez egy olyan zicser volt, amit a csaj csak azért kérdezett be, bazd meg, hogy hogy megőrüljenek az emberek. Hát még szép, hogy esik onnan az a mount. Time walking for that mount, actually, yes. I got that on my first kill, by the way. Are you serious? Ki kapta az első kijéből? That on my first kill, by the way. Are you serious? You're that player? Are you serious, bro?
First try. That's so awesome. My lucky one was the Headless Horseman's one. Oh so my gosh. I got like I couldn't get the charger, but I ended up with that one. So It took me years to get that one. So when I think about WoW's anniversary event, I always think about the Caverns of Time and the party there. Is there any changes to the celebration? Oh yeah, we have a lot of changes. So you're used to going into the Caverns of Time to sort of experience the anniversary. But you're gonna notice right away that everything is right at the entrance, right outside. And there's all kinds of activities there for people to do. We have a mini trial of style kind of event. Oh yeah, trial of the style, bro. Called Fashion Frenzy, where you're gonna have like different themes to dress up to and vote on your favorite transmogs. We have a storyteller, Lorewalker Cho, is gonna tell a few different stories and you get to participate in the audience. We also have Mount Mania, which is a fun game where you're gonna get Anyád, Mount Mania, bro. to kind of show off your mount collection. Az igen, tesó, még Mount Off-olni lehet ott bent, na takarodj a faszomba. Gyerekek, Mount Off versenyek, kemény, tesó. Nagyon adom. It's a perfect one for you. Right? I love mounts. I love showing off my mounts. Csiga Mount, komoly. I'm really excited for that. There's a lot of different things for you to just explore outside of the activities. We have an ice rink, so you're gonna be able to just slide around into Neris. We have a pet corner where you're gonna be able to turn into your pet. We have costumes, so you can cosplay as heroes and villains Anyádot. from the past. You can run around and like scream different voice lines at people, which is a lot of fun. Anyád, Iridánnal lehetsz. Mi a fasz, bro? My favorite's Illidan. You can be like, you're not prepared. You can just stand and tell everybody they're not prepared. Nyilván ez a kedvenc line-od, geci. We also have guest relations where you're going to be solving riddles and clues and other things to help out the visitors within the Caverns of Time. Oh, so like Secrets of Azeroth? Yeah, it's like a nice. Secrets of Azeroth sequel, basically. I love that. Awesome. I had so much fun with that. Is Corx Revenge, the PvP brawl, coming back? Yes, so Corx returns. We'll have that during the whole event. We actually moved Mi ez a Corx? Azt nem vágom, srácok. the vendors to the new hub. We also have the 3 world bosses returning. Ezek a World Boss-ok amúgy valamelyik dobott egy geci jó trinket amúgy. Jó trinket amúgy az egyik. The world dragons. Azt hiszem Isera, azt hiszem, az nagyon jó a trinket, azt hiszem. And we have Azragos and Kazakh as well. Plus, we have 2 new gate crashers. Chaw of Anger is going to show up, and so is Archivon the Stonewatcher. They'll both be out in Tanaris as well, similar to where Doomwalker is. With so many new activities this year, are there new rewards? Of course, as we look Új at... jutalmak? Na mi lesz az új jutalom, gyerekek? Érted, eddig folyamatosan azt sorolták, hogy új mountok, új minden, de még rákérdez azért, hogy új jutalmak lesznek, érted? Mikó, köszönöm a költés, Vekom. The marquee reward for this event, we've come up with a cool riff on Aha, ez a mount lesz itt a nagy gyerekek, a nagy reward. mount. So basically, Ashes of Valar was a really good one back in the day that we really thought was iconic, and so we've iterated on it, and now we have this blue, cold... De akkor miért nem húz maga után egy csíkot, ha Ashes of Valar-t akartok? Miért nem húz maga után geci komoly csíkot amúgy? Kajak olyan mount nincs is, mint az Alár, hogy húz maga után ilyen csíkot. And so we've iterated on it, and now we have this blue, cold flame Tempest mount. It's got armor on it, and one of the cool things we were able to do is here at Blizzard we have service rewards. So as you're here a few years, you'll get a sword and a shield. So we use that as our basis to do the armor on that mount. And we enjoyed it so much, and the artists, they actually spent one of their hackathons making our service rewards in the game. So you'll be able to collect through the 20th the sword, the shield, the crown that we have. We even have a ring toy that we're going to have players. Ring toy, bro! Ez nagyon ritka dolog. Ez nagyon unik. Ring az ritka, nagyon gyerekek, mint az állat. Azt hiszem a játékban létezik 2 darab ring amúgy jelenleg. It's kind of iconic to have essentially... Vagy hát lehet már létezik más is, már úgy nem tudom. A World of Warcraft team member transmog. Yeah. Essentially. Yeah. We have to get suits of armor added as one of our rewards. Yeah, 30 years, right? We haven't picked the 30-year service reward yet. We also have a balloon toy, which is really cool. And my favorite is the baby Dreadlord pet. Oh my god. So I'm excited to go. Aha, kis baby
Dreadlord pet. To the hub and become my baby Dreadlord pet and run around in the area as a... With your little sword. Oh yeah. One of our artists, Mats, he was able to put together the sword like Kozak has, but in baby form. Jó, azért nem kell azért leszokni ennyire a designer, tesó. Most azért az, hogy izé egy kardot lekincseni, de vágod, tehát paintbe összerakom mindjárt, tesó. So it's really cool that it fits really well. It's like a butter knife. So cute. Are there any rewards for the Warcraft 30th anniversary? Yeah, so we have some faction crests, which are going to be back pieces for each of the 4 Warcraft 3 factions, which is Orc, Human, Night Elf, and Scourge. And these are going to become... Hog, az mi a fasz? Ja, ez a hátas, ez a köpeny, gondolom, valami ilyesmi. ...in the November trading post. How will players get these Ja, ugye a novemberi trading postba jönnek ezek, aha. cool rewards? It's a great question. We are going to be introducing a new currency this year. Players will be able to collect it from our weekly quests that we'll have for each of our features. And then we also are making sure that if you're really... Hopp, láttátok azt? Szezonál maximumban a izéből, a Celebration tokenből, tesó. Haló? Ez nem mondhatják komolyan, tesó. Ezt nem akarja elni senki, hogy ez biztos, hogy ez van egy fake. Ez lehetetlen. Then we also are making sure that if you're really into the Season 1 content, you can still do those weekly quests and the weekly activities to collect the tokens there as well. You're going to get a lot of tokens and you'll need them because we do have one other big reward. Na mi a big reward? Hadd hallgassam. As we started to think... Hordás pólóban a gyerek amúgy, by the way, vágod? Azért ez pofátlan. Azért ez pofátlan, egy csávó hordás pólóban. About this, we talked with our artists and everybody really agreed we needed to really go iconic and we looked back at our tier 2 sets. So we... Úristen gyerekek, T2 set. Mézsek legrondább kávé szerintem a világon. Viszont azt hiszem, hogy ez talán a izé. A priestnek a izé, vagy ez egy priest itt? Nem tudom melyik az a T srác, amikor ilyen izéd van. A Molten Core set. Az mennyi a Molten Core set? Az T1-es? Szerintem az a leggyönyörűbb amúgy. Az a mézsek is nagyon gyönyörű, és a izének is. A priestnek ember olyan, hogy úristen, tesó. A priest ember az olyan, mint az egy God tier, vágod. Azaz, DH set, igen. Ended up making all of... Szerintem ez a priest ugye a baloldali, de ez se rossz azért. A Warlock is biztos, hogy tetszik a Warlockoknak, gondolom, nem rossz azért ez se. 2 sets, modern, with the new modeling, the new VFX. Nekem azt tetszik, lehet arra gondolsz papnak, amikor a válasz a ark. Hát ilyen piros, ilyen papos, piros, és akkor jön le egy ilyen izé is rajta, ilyen kis ilyen szőnyeggeci, vagy mi a faszom, azt hiszem, hogy ez a Molten Core-ból esik, ha minden igaz. I can't Aha, fel van újítva a set kajakra. wait to see people walking around in the Judgment Armor. Geci, ez kajak nagyon csúnyán fel van modellezve, ez szép amúgy. Jó lett. What about the classes though that weren't available when Tier 2 came out? Na, most azt kérdezi, hogy mi van azokkal a klasszokkal, akik Demon Hunterek, és Votlök, és DK-k, és Evokerek és monkok. Good point. You know, we didn't have monks back then, but we didn't have evokers back then. But we did have a dragon, and they wore armor, and so we really looked at NPCs that were at that. Szóval egy NPC, aki sárkány volt, és sárkány armorba volt. Arról fogják leszedni. Period of time. So Nefarian was our model for doing the evoker set. We looked at also like other iconic NPCs that existed back in the day. And so each of the new classes do have their own set. So all... Ez a DH-nak, ez a Legion-nél megállt a fejlemény amúgy. Ez a DH, ez a Legion-nél így kezdődött, és az endgame-jel, geci. Ez a DH, ez ilyen Legion only, bro. 13 classes will have a tier 2 Monk. up-res set. No, ez viszont komoly. Na ez a monk set, ez erős azért, azt figyeljétek, meg villámlik a válla. Dőrgöszi, az komoly. Hát tesó, nem, ugye a DH mit kapott? Egy izét, vágod, ilyen hímzett izé,
bőr cuccokat kapott, vágod a Monk meg ilyen mindenféle OP cuccot. Yes, I'm so excited for Draktyr to finally get more classes. Hopp, Draktyrnek, hogy legyen több klassza, tehát hogy a sárkányból tudunk magezni, meg ilyenek. Na nézzük csak, hogy miről van itt szó. So you can expect to see 6 new classes with them. Hunter sárkány, gecina, takarodj innen! Úristen! We have Hunter, Rogue, Rogue sárkány! Priest sárkány, bro, takarodj már! Mage, Warrior, and Warlock. And és Warlock is. Anyád, mondjuk azért ennek zoralul áll a Warlock. We're also getting a new skywriting talent, which is called Squadrons, where you're going to be able to have 2 Na jó, takarodjatok, PUBG leugrás, tesó, egybeugratok le, mint a PUBG-ba, azt figyeljétek, geci. Takarodj, bro. Egy ember vezet. Squadrons, where you're going to be able to have 2 Draktyr companions flying alongside you in like a formation, which is so cool. Formation. Csak az a baj, hogy ezt tudjátok, mert ezen van bazen, vagy nem tudom hány perces CD. 5 perces CD? Vagy nem tudom, hogy ez most a Dragon Ridingra is beadja, vagy nem tudom, ez micsoda, de ez Reakció. Oh my gosh. Draktyr gonna be like Top Gun. Yeah. That's so Top cool. Gun. I gotta reserve my goose name. Everybody's gonna be reserving now. Yeah, that's true. Is there any other class changes coming? Yes, we've heard loud and clear from the Shamans that they are ready for something new, and we are ready to deliver. We have brand new Ascendance forms. They really are cool looking. They match each of the elements that Shamans use. Ó, Shamannak egy kis srácok. Shamannak egy kis elementál átalakulás, pacekba, gyerekek. Külön elementálokra minden. Shamanok most biztos örülnek ennek. New Ascendance forms. They really are cool looking. They match each of the elements that Shamans use. They look amazing. They really do. This update sounds so amazing. Before we go, is there any other additional details we should tell players? Yes, one of the things we really want to call out is in the past, these events have been 3 to 4 weeks around the anniversary, but this time, this is the patch. The entire 11.05 patch is really dedicated to the 20th anniversary. It'll go for more than 2 months. We have a lot of... Anyád! Akkor ezért van kepp a szezonon, srácok. Ezért van kepp a a cuccon. Mert ez végig fog menni, ki azt mondja, hogy több mint 2 hónapig fog menni ez az event, srácok. És azért van az, hogy hogy ez is el van csúszhatva, hogy nehogy egy nap alatt kifarmold. Hogy nehogy egy nap alatt kifarmold, ezért el van csúsztatva az, hogy járkálgassál hetente ilyen ezekre a cuccokért. Time for everybody to get into these features, experience them, play as much as they want, and work towards those 13 sets. Yeah, and even though we just launched the War Within, this PTR is coming very, very... De legalább van rá idős, hát nem kell azonnal megőrülni. Hanem akkor van 2 hónap kiszedni, it's okay. Very soon, so keep a lookout for the news on when that's coming to you. Thank you so much for taking the time to talk about the 20th anniversary with me. And I can't wait to celebrate the 20th anniversary with you in game. See you next time. Jó ez, srácok, jó ez amúgy. It's okay, legalább van rá idő kiszedni, hogy valaki akarja, meg hát nem is, hogy van rá idő, nem. Ez le is van nerfelve, úgymond, hogy tudjátok egyből kiszedni az összes cuccot. Classic Timewalking, az mondjuk szerintem az úgy ez pacek lesz. Jók ezek, nézzük majd meg, hogy mi a helyzet. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha szeretnél további tartalmat, akkor iratkozz fel, és ha szeretnél csatlakozni a Discord szerverünkre, ami lassan a legnagyobb WoWos közösség lesz, akkor azt a leírásban megtalálod. Itt mindig kapsz értesítést a streamekről, és a közösség tagjai is itt lazulgatnak. Valamint van TikTokom, ahol 500 plusz videót csekkolgathatsz, és rendszeres feltöltések vannak. Ha viszont élőben szeretnél velem találkozni, akkor azt a Twitch-en megteheted, ahol rendszeresen van stream. A Twitch-en belül az ütemezés fülön meg tudod lesni, mikor lesz stream legközelebb. És még játékon belül is csatlakozhatsz a közösséghez, ehhez nincs más dolgod, mint játékon belül megnyomni a J betűt, majd itt megtalálod azt, hogy Join or Create Community, és a leírásban megtalálod linket, ide bemásolod. Majd rákattintasz a Join-ra. Viszont ha nincsen linked,
akkor is meg lehet csinálni, akkor viszont a Find a Community ikonra kattintasz, és itt a filternél beállítod, hogy Cross Fraction, és ide felülre beírod, hogy ManipulativeAttitude, tehát ManipulativeAttitude. Rákattintasz a keresésre, és itt már be is csatlakozhatsz. Ebben a communityban jelenleg 509 ember szerepel, és nagyon fontos a csatlakozása ahhoz, hogy a streamben esetlegesen együtt játszhassunk, úgyhogy csatlakozz bátran. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Hüssz!